Bebutultál már-e? Be. Butulok befele. Na, akkor mindjárt hallani fogod, amit mondok. Öcsém, hát tisztán hallom. Hogy? Még nem mondtam semmit se. Azt hallom, amit nem mondtál. Hogy nem mondtál semmit se. Ne komám, ha neked jó füled van az internethő. Nekem minden hely jó fülöm van. Na, most látod? Azt az ablakot, azt ott nyisd ki. Hát te mit csinálsz? Kinyitom az ablakot. Hát nem azt az ablakot, te szerencsétlen, hát itt ezt az ablakot, te. Ezt is ki. Jó! Látod? Ja, itt a homokóra. Az a kedvencem. Na, igaz-e, hogy milyen jó, hogy itt nálunk is megnyílt az internetes pálinkázó? Nekem azt mondták kávézó. Kávézó? Tőlem te iható kávét, de attól én még pálinkát fogok inni. Mondjuk igazad van, mind a kettő megfosat. Akkor már inkább a pálinkától megyek budira. Ecsém! Láttak, ecsém, itt vagy benne a titkosan! Azt én is látlak, te! Hát de rég láttalak már, szevasz! Ó, te! Azért nagy tudomány ez a tip-top. Nem volt bolond ember, aki kitalálta. De jó néző ki, te! Olyan jó néző ki, hogy letagadhatnál vagy fél évet az életedből. Te meg tudod kire hasonlítani? A izéhő, na, mondjad már a Magnumhoz, ahhoz. Jó néző ki. Szóval jól nézek ki, mi? Igen. Ide figyelj, most jól nézek ki. Most mit látsz? Hú, most szarul nézel ki, komám. Tiszta homály vagy. Igaz-e? Hát de nagy homály vagyok, igaz? Igen? Na, hát látod, ezek ilyen internetes trükkök. Jó. Na, ide figyelj. Most gyere át az én tip-topomhoz, gyere át. Jó? Aztán szörpözünk egyet. Gyere. Jó. Szörpözhetünk, mert mondjuk pálinkát nem igen hoznak. Na, mondjad, miért akarsz? Szőkét, barnát? A kólából a barnát szeretem. Miért kóla? Ez nem kóla. Ez szex. Jó. Nekem nem utogassál ilyen izgatósat. Tudod, hogy gyógyszert szedek. Nem a... Hát még mindig van az a fény allegóriád. Van hát. Jó, hogy mondod. Föl is kell vennem. Ó. Előírta az orvos. Szegénykém. Te, ide figyelj, tudod, mit találtam? Figyelj, akarod, hogy én lekapcsoljam itt a villanyt, így kisütésileg? Mi? Azt lehet? Persze. Lehet az Intercity-vel, hogy így? Hogyne. De figyelj, ide fölülre beírod, hogy www.paks.hu. Ja, hogy így atomilag. Jaja. Aha. Na, most kapaszkodjál már, hát csinálunk egy hacket. Az jó. Én jó paprikás lisztbe szeretem. Hát ez nem úgy hack, hogy hack. Hát ez Ja, nem halilag hack. Ez nem. Ez paksilag hack. Jó. Figyelj már, meghack külön paksot. Aha. Na, ide néz. Ó, nem jó. Mi van? Kérik a kódot. És akkor most mi lesz? Hát ilyenkor az van, hogy több milliárd lehetőség van, tudod? Hát ilyenkor nem mindegy, hát azért valamit próbáljunk meg, hát a szerencsénk lesz, nem? Jó. Na, beírom, hogy mit tudom én, 1, 2, 3, 4, 5. Hát valami betű is jó volna, hogy bonyolultabb legyen. Legyen P, mint paks. P, mint paks. Enter. Beengedett. Na, hát Ó. szerencsénk volt, látod? Na, ide néz. Akkor benn vagyunk a házba. De Ide szép. egy kit, oda egy kat. Na látod, leengedem a nehéz vizet, azaz. Kiemelem a száraz fűtő elemeket. Na látod? Mi? Most